nem értek a pénzügyhöz. Egy dolgot látok, hogyha megyek terepre emberekhez, akár roma gyógynövényes szociális szövetkezetet, akár bármilyen szövetkezeti vagy közösségi formához, azt tapasztalom, hogy amíg támogatás van, addig tudnak működni, és amikor elfogy a támogatás, nem megy tovább. És amikor kérdezem az embereket, hogy mi van, és akkor elkezdik mondani azt, hogy ugye ahhoz, hogy egy szövetkezetben dolgozott ki tudjon fizetni, hogy ő majd a számláját ki tudja fizetni ahhoz, vagy alkalmazási viszonyban kell lennie, és akkor itt jön, hogy szövetkezet vagy vállalkozási forma, vagy szerződés, számlaadó képesség, vagy még nem tudom, mert nem értek a pénzügyhöz. Az a lényeg, hogy nem tudják azt a munkáltatói járulék és adó terheket kigazdálkodni semmilyen formában, ami Magyarországon legalább 50, de inkább kétharmados arányú. Tehát éppen nagyon kíváncsi lettem volna a spanyol előadónál, hogy például ott milyen arányban kell a munkáltatónak annyi plusz kitermelni, hogy náluk ez életképes. Mert nálunk bármit mondhatunk, bármennyi támogatást adunk, sosem lesz tovább fenntartató, hogyha ezeket látja valaki, és hogyha az adó jogszabályokban akkor van-e ilyen irány. Benet, a spanyol előadó tud nekünk reagálni rá, hogyha hallottak. Hogy hány százaléka? De ez akkor Gyopár válasz, vagy valaki, nem tudom. Jó, Patai úr. Köszönöm szépen. Még egy kiegészítést hagyd tegyek. A Gyopár itt a TAMOP 243D konstrukcióról beszélt. Én annyival szeretném kiegészíteni, hogy van több információm az előkészítésről. Egyrészt arról, hogy egy 15 milliárd forintos kerettel támogatandó tevékenység, ugye feldolgozóipar, szolgáltatások, tehát a szociális gazdaság fejlesztése, ez EU-társ finanszírozási forrásból lenne. Alakulási költségek, eszközbeszerzés, képzés, piacra jutás támogatása, üzleti terv készítése, ez a támogatandó tevékenységi kör. Még mozgásban van, tehát nem véglegesült. Eredetileg május 1-ig kellett volna a pályázatot kiírni, hát bízzunk benne, hogy a hónap végéig ez megvalósul, és nem kell megvárnunk mondjuk a szociális konzultáció eredményét. Nekem a legutolsó információm tegnapi az, hogy nem kell vele megvárni a szociális konzultáció végeredményét. Van egy másik tevékenységi kör is a szociális szövetkezetek támogatására, ez pedig lenn mezőgazdaság, és ez hazai forrásból lenne a VM részéről 3 milliárdos nagyságrenddel. Itt a támogatott kör az a mezőgazdasági és elsődleges élelmiszerfeldolgozási tevékenység lenne, és az alábbi tevékenységeket lehet ebből megoldani. Ami megvan célozva, mindegy 100 hátrányos helyzetű település. Gazdálkodási célú épületek felújítása, építése, gépek, tehát gazdálkodási gépek, kisgépek, eszközök fejlesztése, beszerzése, növénytermesztéshez, kertészethez, vetőmag, szaporítóanyag, vásárlás, beszerzés, állattenyésztés, állattartó eszközök beszerzése, megújítása, állategészségügyi eszközök, szolgáltatások beszerzése, karám, ól, istálló, kerítés, létesítés, felújítás, állattenyészállat, vásárlás, beszerzés, állatállomány, bővítés és az alakulás költségei. Tehát ennyivel szerettem volna még kiegészíteni. Bízom benne, vagy bízzunk benne közösen, hogy a hónap végére el fog tudni ez indulni. Nagyon nagy szükség lenne rá. És akkor mi is volt a második kérdés? A személyi jövedelemadó, így van. Így van. Tehát azt arról tudom tájékoztatni egyrészt az érdeklődőt, másrészt a többi érdeklődőt, a kérdezőt és a többi érdeklődőt is, hogy zárószavazásra vár az adócsomag, amiben az szerepel, hogy adó- és járulékmentes legyen a szociális szövetkezeti tagoknak a szövetkezetben végzett munkájuk végeredménye, amit megkapnak a szövetkezettől, tehát az ott megtermelt nyuszika, az ott megtermelt zöldség, az ott megtermelt gyümölcs adó- és járulékmentes legyen, és pedig len minimálbír éves összegéig. És amit ugye ott részesedésként a saját elvégzett munkája alapján kap. Ami még fontos, hogy a szociális törvény módosító csomagban
ez a bevétel nem kerül be a jövedelem számításba, tehát addig, ameddig ott fizetést nem tud kapni, hanem csak az általa megtermelteket, addig nem veszíti el a foglalkoztatás helyettesítő támogatást. Tehát az is meg lesz, meg a saját munkája gyümölcsét is elviheti a szociális szövetkezetből. Ez van előkészítési fázisban, döntéshozás valószínű ilyen feltételekkel, vagy ilyen paraméterekkel lesz, mint amit elmondtam. Köszönjük szépen. Következő. Tóth Györgynek hívnak, a Völgységkincse Szociális Szövetkezet igazgatósági elnöke vagyok. Többször tárgyaltunk már Patai képviselő úrral, de most ismételten fölteszem azt a kérdést, amit már háromszor nyilvános fórumokon föltettem, hogy a következő, vagy esetleg a most még folyamatban lévő támapos projekteknél lehetséges-e, hogy az árbevételt nem úgy realizálhatjuk, ahogy most a szabályzat előírja, hogy annyival csökkentik a támogatás mértékét. Erre nagyon régóta várunk választ, most már lassan egy esztendő telt el, és tényleg nem jelent meg ezzel kapcsolatban semmiféle hír. Azon kívül, hogy amikor én ezt megkérdezem, akár online, akár telefonon, mindig az mondja, napokon belül erre valamiféle válasz fog jönni. Köszönöm szépen. Régi ismerősök vagyunk, és köszönöm a kérdést Gyurinak. Tehát én azt tudom mondani, hogy ebből a szempontból én is egy állampolgár vagyok, és az operatív döntések előkészítésébe véleményt nyilvánítok, de az operatív döntés, tehát a kormányzati döntésbe, mint országgyűlési képviselő nyilván nem veszek részt. Tehát én sem tudom neked megmondani. Én is csak annyit tudok tenni, hogy telefont emelek, és az előkészítőket kérdezem. A döntéshozás, ha az kormányzati munka, akkor az pedig van a kormány kompetenciája, nem az országgyűlésé. Köszönöm lehet, szépen. Hogy szívesebben hallottál volna tőlem más választ. Hát igen. Köszönöm a kérdést, mert ezt nagyon sok helyen hallottam én is szociális szövetkezeteknél, hogy miért csökkentik az ő támogatását, hogyha van árbevétele. Tehát gyakorlatilag az ellen dolgozik a rendszer, hogy ő árbevételt érjen el. Meg hogy fenntartató legyen. János? Stadler János vagyok, a Védegylet alapító tagja. Én Németh Lászlót kérdezem, hogy összetudnám foglalni, hogy körülbelül mit lenne a szövetségüknek a javaslatai, amik talán ezzel a kormányzattal mondjuk realizálhatók is. Nagyon praktikus, praktikus, gyakorlatias és pozitív hozzáállású kérdés. Tehát ha a végéből indulok ki, akkor fogalmam sincs, hogy ezzel a kormányzattal mi realizálható. Szeretném elmondani azt, hogy a foglalkoztatási törvény, vagy nem, a foglalkoztatási szövetkezetre vonatkozóan volt előzetes egyeztetésünk. Tehát megkereste Patai úr a szövetséget, elmondtuk a szakmai szempontjainkat, amiből tulajdonképpen egyetlen egy került be, az, hogy az eredeti tervezetben az volt benne, hogy csak nemzetiségi önkormányzatok lehetnek tagok, és hogy azt mondtuk, ha már a törvényhozóknak az a szándéka, hogy önkormányzatok benne legyen, akkor legalább legyen kinyitva. Ennyi lett elfogadva. Csak azért nem tudom megválaszolni a kérdést, és még mindig a hátuljáról jövök a kérdésre. A 2006-os 10-es törvény rögzíti azt a jogosítványát az országos szövetségnek, hogy a jóváhagyása nélkül nem lehet ilyen törvényt benyújtani a parlamentnek. Vagy ha benyújtják, akkor indokolni kell. Ez teljes mértékben figyelmen kívül lett hagyva. Tehát ma egy ilyen törvényhozás van körülöttünk. Hogy mik lennének a javaslataink? A reális megvalósítható javaslatok... De senki nem akadályoz meg senkit, hogy 500 fős szövetkezetet hozzon létre. Tehát nem kell felső határt
mert nincsen felső határ. Tehát, hogy a jelenlegi szabályozás szerint bárki alakíthat 500 fős szövetkezetet, tehát, hogy ebbe az értelemben nem gond. Én még nem is hallottam ezekről. Így hallottam, hogy van ilyesmi, de őszintén annyira nincs a társadalomnak a tudatába benne ez az egész, és hogy ez egy tulajdonképpen egy, azt kell mondani, hogy úgy néz ki, hogy ez is lehetne egy kitörési útvonal, tehát nem tudjuk, tehát azért kéne ilyen szűzeknek és balgáknak elmondani, hogy körülbelül milyen formába kéne alakulni. Jó, én alapvetően azt gondolom, hogy a törvényi szabályozás, a 2006-os 10-es törvény, itt vita van, hogy ez jó vagy nem jó, az tulajdonképpen az európai elveket nagy részben lefedi. Tehát nagy részben, igen. Tehát, hogy arra alapozva akár lehet olyan szövetkezetet létrehozni, és olyan szövetkezeti működést, ami ezt az általam meghatározott két kritériumot tudja működtetni, tehát, hogy önrendelkező és önfenntartó tudjon lenni. Na most, hogy konkrétan mik azok a tevékenységek, amiket támogatni kellene, szóval itt meg kellene fordítani a logikát, most minden EU-s forrásból van támogatva, illetve a kormányzati források azok mindig megmondják, hogy mire adják a támogatást. Meg kellene fordítani, és azt mondani, hogy helyileg kellene kidolgozni azt, hogy ott mik azok a tevékenységek, mik azok a meglévő kapacitások, amikre ráépítve egy szövetkezet képes elindulni a szervezet felépítésével, a foglalkoztatás megszervezésével, de tovább megyek, a foglalkoztatáson túl akár az iskolának a működtetése, akár kölcsönös magánpénztárak bevonásával egy olyan biztosítási rendszer működtetése, ami lehetőséget ad arra, hogy az egészséghez hozzájárjon, tehát hogy nagyon sokféle egyéb funkciót is fel tudna ölelni. És erre megvannak a úgymond nyugat-európai minták, hogyha ezek lennének átvéve a szabályozásba, és az állam az nem pénzt adna, hanem olyan szabályozási környezetet, amiben a szövetkezetek így tudnának működni, és annak egy nagyon fontos része lenne, hogy a szövetkezeteket például azzal kellene támogatni, hogy valóban adó- és járulékkedvezményeket kapjanak. Nem azért, mert hogy ők nem tudom én kivételezett helyzetben vannak, hanem azért, mert azt a szerepet vállalják fel, hogy társadalomból kirekesztett embereket vezetnek vissza a munkaerőpiacra. És ez a munkaerőpiacra való visszavezetés, ez azt is jelenti, hogy kiváltanak állami szolgáltatásokat, kiváltanak segélyeket, és tulajdonképpen egy olyan társadalmi integrációt biztosítanak, ami minden társadalomnak a célja kell, hogy legyen, mert fenntarthatatlan egy olyan társadalom, ami szegregál. Tehát, hogy én ezeket tudom megfogalmazni irányként. Adom a... Igen, látom a három jelentkezőt. Petró Tibor vagyok, a Greenwin Matrixnak az alapítója, és engedjék meg, hogy egy picit én egy tágabb kontextusból próbálja megközelíteni a kérdésemet, és egy picit a politikai döntéshozók felé is, meg egy kicsit felétek is, és esetleg reakciót is kérnék. Ugye én föltenném a kérdést, hogy a kormányunk, az állam, a parlament egy gondoskodó állam irányában szeretné az országot vinni, vagy egy együttműködő állam irányában. Egyébként holnapi nap folyamán egy öngondoskodási expo született meg civil kezdeményezésre, állítólag több százan, tehát vesznek részt rajta, ott pont arról lesz szó, hogy az emberek egy önfoglalkoztatás módon hogy tudnak érvényesülni helyben, illetve hát ugye különböző összefogásokkal. 1 millió munkahely, hányszor hallottuk már? És gyakorlatilag ugye nem történik ebben igazából semmi. Ezt a kérdést a parlamentben, tehát a képviselők egymásnak fölteszik, hogy ugyan mit kellene tenni ennek érdekében? Biztos, hogy egy foglalkoztatási szociális szövetkezetet kellene létrehozni, amikor a munkahelyek, tehát ahol értékteremtés folyik, tulajdonképpen fogynak. Tehát a munkaerő kölcsönző cégek is százával bocsátsák el az embereiket, mert szűnnek meg a munkahelyek. 3 dolgot szeretnék mondani. Én fejlesztőmérnök vagyok, és közgazdász. Az egész világon paradigmaváltás van. 3 olyan terület, ahol most munkahelyek fognak tömegével teremtődni, az első, az ökológiai alapú
mezőgazdaság, a gazdálkodás, ahol sok kézi munkára van szükség, kevés traktorra, kevés gépre, kevés vegyszerre, és nincs is szükség vegyszerre, és nincs is szükség műtrágyára. Ma Magyarországon az ökológiai gazdálkodás, nem szeretem ezt a szót használni, mert mi sokkal többre vagyunk képesek, utolsó helyen áll Európában. 2% az ökológiai alapon művelt földek aránya, 20% fölötti már Ausztriában, a környező országban, bárhol. Ha valahol Magyarországon, ugye a földek, a Kárpát-medence közepén vagyunk, még alkalmasak arra, hogy sokkal gyorsabban regeneráljuk, és soha el nem gondolt módon önfenntartóvá tudja tenni az egész társadalmat. És meg tudjunk teremteni 1 millió helyben foglalkoztatott munkahelyet. Első osztályú állampolgárokkal be, minden állampolgár első osztályú ebben az országban. A mozgássérülteknek is tudunk munkát adni, megemelt ágyásokat csinálunk, és a megemelt ágyást még a kerekes kocsiról is tudja szépen palántálni. Az iskolákban iskolakerteket hozunk már most is létre. Magyarországon 2 évvel ezelőtt több ilyen programban, konferencián vettük részt, az Ángyán úr, a Budai Gyulával is személyesen tárgyaltam, senki ki nem ejti a száján, csak egy ökológiai konferencián, hogy erre szükség van, az egészséges táplálkozásra szükség van, de soha senki nem beszél erről a parlamentben. Ez az egyik. A másik ugye az energetika. Az energia hatékonyság, tudjuk, hogy milyen fontos. Épület energetikai szigetelések, a megújuló energiák alkalmazása. Gyakorlatilag egyik kormány sem tudta megoldani, hogy a lakosság, illetve a középvállalkozások hatékony módon az Európai Unió finanszírozásából hozzájussanak ezekhez a lehetőségekhez, és energiát tudjanak megtakarítani. Rengeteg munkahely teremtő. Ne! Mert a magyar ember okos, tudja, olyan találmányok, olyan szabadalmak vannak Magyarországon, mi tudunk napelemet gyártani, mi tudunk napkollektor gyártani, csak nincs piacuk, mert nem teremtjük meg a belső piacot. Most az Európai Unió központi bankja megelégelte ezt a helyzetet, mi 20 szakértővel, a műegyetemmel és egy elbérdéből hazajött bankárral pályázunk közvetlenül az Európai Unióhoz, mert ő közvetlenül fogja finanszírozni egy bankon keresztül, akit megversenyeztetett, hogy a lakosság hozzájusson ezekhez a forrásokhoz. Az NFÜ ezt nem tudta megvalósítani 2 év alatt. Mennyi munkahely teremtődik, hogyha elindul ez helyben, és mennyi energia takarítódik meg? Harmadik pedig ugye a megújuló energia előállítása. Mi atomerőművet akarunk építeni Magyarországon. Az egész világon naperőművek, szélerőművek, biomasszerőművek épülnek, mi atomerőművet akarunk. Tehát egy picit a parlamentben erről kellene beszélgetni a fideszes ellenzéki képviselőknek is. Ez a 3 terület az, ahol millió számra, 10 millió számra teremtődnek munkahelyek, és ez a nem növekedés konferencia, és hozzászok, ez egy másfajta minőségű növekedés lesz. És én azt gondolom, hogy egy együttműködő államban én sokkal szívesebben együttműködnék a politikusokkal is, és együtt is fogok ezután is, csak el kéne gondolkozni ezen néhány döntéshozónak, vagy politikusnak, hogy nem biztos, hogy egy gondoskodó államban kellene élnünk nekünk, hanem egy együttműködő államban. És köszönöm szépen. Köszönjük szépen. És akkor még az épületek szigeteléséről energia hatékonyság címén nem is beszéltünk. Egy, volt itt 2, 3, jó, akkor először... Önnek. Jó, akkor megengedi, hogy először az úrnak, mert az előzőkhöz kapcsolódik. Nyitrai Ákos vagyok, az első magyar megújuló energiatermelő szociális szövetkezetnek a vezetője. A vezetője, mert ugye vezetőnek nevezik. Mi totyogó állásponton vagyunk az egész folyamattal, mert se a szövetkezeti törvény, se a megújuló energiákkal, se az energiatakarékossággal, se a mezőgazdaság komplex energiai ellátásával kapcsolatos dolgokkal nem tudunk foglalkozni, mert elérhetetlenek a szegények számára a pályázatok. Úgyhogy mi most parkolópályán vagyunk, és hát itt egyébként 3 vannak a szövetkezetből bent jelen. Na, de nem ezt akartam mondani, hanem az a nagyon... Nagyon fontos dolog, hogy folytatnám a Németh Lacinak a dolgait, egy kicsit az álom felé mennék el. Magyarországon most már van egy teljesen magyar tulajdonban levő bank. Úgy tudom, hogy most már megtörtént a elvi megállapodás arra, hogy a Takarékszövetkezeti Bank német részét a magyar állam megveszi. Ettől még magyar. Most már, ha megvette a magyar kormány a kisebbségi részt, a német részét. Egyébként meg nem zavaró kisebbség volt, tehát amíg a ügylet működött, addig nem volt zavaró elem. Innentől kezdve direkt fölhívtam ennek a szövetségnek a vezetőjét, mielőtt ide jöttem, hogy elmondhatom-e, hogy ő náluk jóval több pénz van, mint a kormánynál kihelyezésre.
tehát 80 milliárd körülbelül rendelkezésre áll megfelelő üzleti tervek mellett, kibocsátásra arra, hogy a takarék szövetkezetek megfelelő hálózati rendszerét használva pénzeket lehessen adni. Innentől jön, amit már én 5-6-szor megírtam, és a képviselő úr is megkapta tőlem ezt az anyagot, hogy abba kéne hagyni az NFÜ féle és az OFA féle állami beavatkozást a szövetkezeti világba, és mellé kéne rendelni a célok mellé normatív, illetve projektszintű finanszírozásba állami pénzeket, a kistelepülési közlekedési hálózattól kezdve a közműellátásig, bármit át tudnának venni a szövetkezetek. Az lenne a különbség, hogy létrejön egy szövetkezeti fejlesztő ügynökség, amelyik három nagyon erős hálózatot erősítene meg. Az egyik az maga a szövetkezeti hálózat, a termékpályás és lineárisan a területeket működtető rendszerek. A másik hálózat az a felnőtt képzésbe beavatkozással a népfőiskolai rendszernek a felélesztése magyarországi szintre. És a harmadik olyan hálózat, ami működhetne, az pedig azok a civil rendszerek, amelyek nem tudják se az oktatásban, tehát nem az oktatásban és nem a termelésben vennének részt, hanem mondjuk például magába az a roma integrációt, magát azt a társadalmiasítást fejlesztenék, amelyeket a pártok most már jól látszott, hogy belebuktak. Ez a gondolat még onnan indul el, és tényleg csak ezt akarom mondani, hogy történelmileg kéne, tehát el kéne olvasni a 19. század 50-es életétől a történetet. Akkor lettek kialakítva a pártok, a szakszervezetek, a szövetségek, a szövetkezetek, az egyesületek. Minden onnan indult el. És ott volt egy nagyon furcsa választása valószínűleg a kapitalista országoknak, a hatalmaknak, amikor a hatalom egyszerűen tudott allokálni a pénzzel, mint magával a munkával. És innentől kezdve picit túl megerősödött a tőkés gondolkodás. Túlságosan a profit, az csak a forint profitra, és nem a társadalmi összprofitra reagál. Ezt kéne végig gondolni történelmileg, és újra gondolni a kabátot, ahogy ezt kéne. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen. Sági Erna vagyok, újságíró Patai úrra nézek, amikor, elég jól hallatszik, elnézést. Patai úrra nézek, amikor a mondandómat elmondom. Én az Országos Roma Önkormányzat felől szeretném egy kicsit ezt a szövetkezeti dolgot megnézni. Egyetlen egy mondat erejéig engedjék meg egy másik szektorból származó információ. A Magyarországon működő szegregált iskolákat az állam tervezi, hogy nemzetiségi iskolának átkeresztelve az Országos Roma Önkormányzat fenntartásába adja át. Na most, hogy kerül ez ide? Úgy kerül ez ide, hogy amikor az Országos Roma Önkormányzat vezetői előállnak ezzel a remek ötlettel, hogy minimum 500 fős fővel foglalkoztatási szövetkezeteket szeretnének létrehozni, akkor én analógiát látok, méghozzá azt az analógiát, hogy az állam, mint ahogy a szegregáltan működő roma iskolákból, úgy a romák foglalkoztatásából is készül kiszállni. Tehát akkor, amikor azt mondja az állam ezzel, hogy a mi munkaközvetítő hálózatunk, az állami munkaügyi központok nem alkalmasak erre a feladatra, vagy nem végzik ezt tovább, hanem átadják ezt a dolgot szövetkezet címén az Országos Roma Önkormányzatnak, akkor ugyanazt csinálják meglátásom szerint, mint amikor nemzetiséginek csúfolják a szegregált iskolákat. A kérdésem az, hogy felmérik-e ennek a társadalmi következményeit, hogy az oktatás állami gettósítása mellett most úgy tűnik, a foglalkoztatást is gettósítani akarják az Országos Roma Önkormányzat áldásos közreműködésével. Miért alkalmas az Országos Roma Önkormányzat arra, hogy ilyen állami funkciókat átvegyen? Nem egy készakarva gettósítása a célja ennek a dolognak. Nagyon úgy néz ki. Köszönöm. Nagyon szépen köszönjük. Köszönöm. A nevem González Fabián, mint ahogy említettem az első szekcióban, és Szuráknak mondanám, én egy spanyol
szövetkezeti társulást képviselem itt Magyarországon. 173 szövetkezetből áll. És négy évvel ezelőtt egy együttműködési megállapodás alapján Szabolcs-Szatmár Bereg megyei Agrárkamarával kötöttünk egy hosszú távú együttműködést, amelynek az egyik része az volt, hogy a mi általunk képviselt szövetkezeti modell próbáljuk bevezetni Magyarországon, adaptálni természetesen, mert egy osztályban a dolgokat nem lehet úgy implantálni semmelyik országban. Tanulmányozunk folyamatosan, és vívunk egy szélmalomharcot sokszor, és van egy oldal, egy szempont, amit itt láttam, hogy nincs még megérintve. Nevezetesen arról van szó, hogy a szövetkezeteknek az alapanyaga maga az ember. Minden ország, minden hely rendelkezik olyan emberi adottságokkal, amelyek különlegese és egyedi teszi ezeket az országokat, ezeket a helyeket. Ha az ember megvizsgálja, hogy a német gazdaság miért sikeres, míg a második világháború után az ő sikerük a szolidáris gazdaság alapelven működő programokon alapszott, és ezért ők nem szerették, ha azt mondják, hogy ott valami csoda történt, gazdasági csoda, nem, ott kemény munka volt. Tudjuk, hogy a németek keményen dolgoznak, és nagyon nagy rendszerető nép. Tehát ők ezért tudtak sikeresen működni, ők rájöttek, hogy ez jó. Lehet mondani, hogy ők Marshall pénzeket kaptak, de könyörgöm most, az Európai Unió sokkal több pénz át az országoknak, és Európa ott tart, ahol most jelenleg tart. És az ember megkérdezik, hogy olyan régiók, mint például Latin-Amerika, vagy India, hogy miért fejlődik, amikor ott a szociális háló egyszerűen nem is létezik. Tehát ott is rájöttek, hogy különleges adottságokat lehet használni. Tehát én, amit úgy látom, hogy Magyarországon nem veszik maguk a magyarok figyelembe, az, hogy ez egy ország, ahol nagyon sok okos ember van. Talán a világon nagyon kevés ország van, ahol, bocsánat, a kivezet, ennyi koponya létezik, 400 kilométerenként. Ezt tudjuk, és tudja a világ, hogy itt ennyi Nobel-díj, egy kis ország, szóval ez egy elismerésre méltó. De, hogy nem minden legyen jó, itt van egy komoly probléma, és az, hogy a magyar ember nagyon individualista, nem szeret szövetkezni. Tehát van egy dolog, ami indultunk, és az, hogy ahol mi dolgozunk, próbáljuk az emberekkel kezdeni, az alappal együtt dolgozni, hogy mentalitásban próbáljunk változásokat elérni, hogy mert a mi véleményünk szerint ez fogja megadni az alapján mindennek. Holnap lesz egy ilyen etikus bankárnak az előadása, és szerintem nagyon sokan fognak csalódni abban, amikor egy etikus bankár azt mondja, hogy én megoldásokat fogok mondani, hogy kell, lehet kilabolni a válságból. De pénzügyi dolgokról nem fog beszélni. Soha nem fog beszélni. Ő magatartásról és mentalitásról fog beszélni. Úgyhogy a másik üzenetem az, hogy türelemmel is kell lenni, vannak hibák, biztos, hogy vannak hibák mind a két oldalról, kormány részéről, maguk a szövetkezetekről, akik kezelik, vagy akik katalizátorként működnek. De nem lehet elérni eredményeket egyik pillanatról a másikra. A mi társulásunk, amelyik sikeres történeknek mondható, míg a mai napig is, annak ellenére, hogy 45 éves, kihívás sokkal tele van. Minden év változik a körülötte levő helyzetek is a szövetkezeteknek, a társulásoknak is fel kell ismerni és reagálni kell ezekre a kihívásokra. Amit mi elemezünk is, és erről talán nem esett szó, vagy érintőlegesen is esett szó, hogy a jelenlegi szociális szövetkezetek miért küzdködnek problémákkal. Az egyik probléma, azon kívül, amit itt mondtak, az, hogy itt gondolkodni kell egy szekunder fázisban. Nem szabad abban
belenyugodni, hogy hozzunk létre egy szövetkezet, és próbálunk tevékenykedni, akkor is, ha sikeresek vagyunk, muszáj tovább szövetkezni más szövetkezetekkel. Ezekből a szövetkezésekből majd később nagyobb dolgok fognak jönni, és ezeknek a végeredménye az lehet például, hogy ezeknek a hálózatoknak saját pénzügyi intézményük is legyen. Úgyhogy ezt akartam. Köszönöm. Köszönjük szépen, ez volt a végszó.